Redditesek, akik megélhetésként gyűjtögetők házát takarítják, milyen a munkátok. Egy olyan cégnél dolgozom, amely különleges szakterülete a zsúfolt házak kitakarítása. A legrosszabb munka, amit valaha elvállaltam, egy olyan házhoz kapcsolódik, amely annyira tele volt szeméttel, hogy át kellett másznunk rajta, hogy bejussunk. Holt állatok hevertek mindenfelé, és a szag elviselhetetlen volt. Védőruhát és légzőkészüléket kellett viselnünk csak azért, hogy dolgozhassunk ott. Egy halott macskát találtunk a fagyasztóban, és amikor kinyitottuk, a szag annyira rettenetes volt, hogy néhány órára ki kellett menekülnünk a házból. Egy kutyát is találtunk holtan a fürdőkádban, amely olyan sokáig volt ott, hogy szinte már csak csontváz maradt belőle. A legmegrendítőbb az volt, hogy a ház tulajdonosa még mindig ott élt. Egy olyan emberről van szó, aki elvesztette az állását, és nem engedhette meg magának a takarítást. Végül ingyen elvállaltuk a munkát, mert nagyon sajnáltuk őt. 2 hétig tartott, mire kitakarítottuk azt a helyet, és amikor végeztünk, teljesen megváltozott. Az úr annyira hálás volt, hogy sírt, amikor látta az eredményt. Azt mondta, évek óta nem látta a padlót, és végre újra kapott levegőt. Ez volt az egyik legjutalmazóbb munka, amit valaha csináltam.